Üdv mindenkinek, sziasztok! Ez a videó egy 3 részesre tervezett videósorozat első epizódja lesz, amiben a napelem szerelést és a napelem rendszer átalakítását fogjuk áttekinteni. Ugye aki követi az csatornámat, az már tudja, hogy van itthon egy off-grid napelemes rendszerem közel 2 éve, akkumulátorokkal, meg egy 5 kW-os inverterrel, és ezt fogjuk most egy kicsit felbővíteni. Na, úgyhogy ezt fogom bemutatni ebben a videósorozatban, hogy A-tól Z-ig, hogy mégis a szerelést, meg magát az inverter, tervezés, kábelezés, ilyesmi. A történet úgy indult, hogy kaptam egy megkeresést a Deje Invertertől, hogy küldenének nekem egy inverter tesztelésre, viszont mivel egy stringem van csak, ezek pedig elég nagy inverterek, így ugye nem tudtam letesztelni. Viszont egy pár hónappal később ellátogattam itt a helyi ledes boltba, az Anro Kft-hez, ahova ilyen ledégőket, meg ilyeneket szoktam vásárolni, menni, de egyébként nagyon sok mindent árulnak még, azért szeretek idejárni, mert mindent így ki lehet próbálgatni, kapcsolgatni, meg nyomogatni. Na és itt éppen a pénztárnál voltam, vagy az egyik ügyintézőnél, amikor odalépett hozzám a tulajdonos, akivel így látásból ismertük egymást, és elmondta, hogy ugye ők egy karbonsemlegesen működő cég, tehát viszonylag zölden működnek, rengeteg elektromos autójuk is van, tehát szinte az egész gépjárműpark elektromos autókból áll, továbbá elektromos kerékpárok is vannak a dolgozóknak, meg minden, tehát 2023 óta, ha jól tudom, karbonsemlegesen működnek. A lényeg, hogy volt náluk a tavalyi évben egy napelemes rendszer fejlesztés, aminek következtében újabb és több napelemet szereltek fel, viszont a régi megmaradt polikristályos Canadian Solar paneleket, ugye ott állnak nála a raktárba, és hát igazából ezt így nekem adná, hogyha tudok vele valamit kezdeni, és akkor ugye így a két projektet összekötve gondoltam, hogy hú, hát akkor ez jó lenne, mert végül is tetőfelületem még van, igaz, hogy ezek korszerűtlenek panelek, tehát viszonylag régebbiek, de hát ugye 20-30 évet prognosztizálnak ezen napelem panelek termelésére, és nem is volt velük semmi baj. Úgyhogy innen jött ez az ötlet, hogy akkor csak a tartó szerkezet kell, és akkor az invertert is visszaírtam a Dejének, hogy na hát mégis volna itt egy ilyen fejlesztés, és mit szólnának hozzá, és küldtek nekem hát egy invertert, amit választottam igazából, ez pedig nem más, mint egy 12 kW-os Deje inverter, amit mindjárt itt meg fogok mutatni. A futára ketten alig bírtuk behozni, de látjátok, jó nagy darab. Na hát azért láthatjátok, a belső kialakítás sem semmi. Ugye ide jönnek az akkumulátorok, pozitív, illetve negatív, tehát ez azért elég komoly kis csatlakozási pont. Ilyen érdekes megoldás, gyors csatlakozóval jönnek a napelem stringek, ugye összesen 3 MPPT van benne, és ez 2-2 bemenettel. Ez ilyen gyors csatlakozós megoldás, van még egy pár kommunikációs port. Ugye a hálózatot itt tudjuk neki megadni, mivel ez egy valós hibrid, tehát akár visszatáplálásra is képes lenne, illetve generátort, valamint hát a terheléseket, tehát a kimenetére is lehet csatlakoztatni, ugye, hogyha a klasszikus szigetizmű módban használnánk, na de erről majd később, de láthatjátok, elég masszív a kivitelezés minden téren. Ennek a különlegessége, hogy egyfázisú, tehát 12 kW egyfázisú, de hogy miért nem a 3 fázisút választottam, ugye mindenki 3 fázisúval operál, viszont annak a napelem string bemenetei úgy vannak, hogy ezzel több stringet lehet rákötni, és annak úgy van, hogy 2 darab azonos feszültségűt lehet, és 1 darab külön feszültségű, tehát igazából 2 darab MPPT vezérlő van benne, viszont az egyfázisúban 3, tehát 3 teljesen különböző tájolású és feszültségű stringet lehet rákötni. Úgyhogy ezért választottam az egyfázisút, meg igazából nekem nincs is szükségem 3 fázisra itthon. Tervezek majd elektromos autótöltés, meg ilyesmi, vagy elektromos autót venni, de mindegy, nem menjünk ennyire előre, úgyhogy gyertek és tartsatok velem, nézzük meg most így az első részben a szerelést, aztán pedig meg fogjuk nézni majd a következő epizódban, a következő epizódokban, attól függ, hogy fog beleférni az inverter cseréjét, valamint a terveket, hogy mégis hogy tervezem itt kialakítani a házban az üzemeltetést. A szerelést 2 darab tetőn is meg fogom mutatni, 2 darab tető típuson, egyrészt cserépre, másrészt pedig lemezre. Hát mind a kettőnek megvannak az előnyei, hátrányai, lemezre jóval olcsóbb, annyit elmondok. Na, de nem is magyarázok itt tovább, gyertek és akkor mutatom a dolgot. Na, megkezdődött a napelemek tetőre szerelése. Ugye a történet annyiból fog állni, hogy itt lesz egy string, ami 16 darab panelből áll 2 sorban. Jelenleg ott van 5 darab 460-as J a Solar panelünk, amihez még 2-t már vásároltam korábban. Csak a parabola antennát el kell bontani, és akkor még oda fel lesz rakva 2. Így akkor ez is kiegészül egy kicsit nagyobb stringre, és itt pedig 16 darab lesz ezekből a
Itt előttem látható 265 wattos Canadian Solar panelekből, amik már szépen itt sorakoznak. Hát sikerült belőle szerezni, és hát láthatjátok a paramétereit, 265 watt, 30 volt, 30,8 volt és 8,6 ampert tud úgy produkálni. Nyilván ez egy korszerűtlen panelpont, ezért is lett ledobva, tehát a mai panelek, mint amik ott láthatóak, azok ugye sokkal jobban teljesítenek, már egy adott négyzetméteren többet tudnak produkálni, mint ez, de hát most mivel ezt így megkaptam gratisba, így hát így jó lesz, igazából csak a tartó szerkezetet kellett megvennem, ami hát olyan 300 000 forint környékén volt, majd megmondom pontosan, ez 9 szál ilyen alumínium sín, 440-es, látjátok, ez így szépen össze van ide molyolva, ebből kell nekem 9 szál ide, és a meglévő string bővítéséhez kaptam még itt hozzá MC4-es csatival szerelt kábeleket is, itt mindenfélét, meg itt is van, úgyhogy ezeket hasznosítottam is egyrészt, illetve megkaptam a tartó csavarokat, és a köztes, illetve szélső leszorítókat, csak mivel ez ilyen földi tartó szerkezetre volt szerelve korábban, amit mindjárt meg is mutatok, ez egészen pontosan, ez a vasrész, ebből néhány darabot sikerült megmenekíteni, vagy hát egy párat kaptam mellé az előző tulajtól, úgyhogy de ezeket ki kell cserélnünk. Maga ez a dolog jó, csak a csavar az 3,5 cm-es, nekünk pedig 3 cm-esek kellenek. Itt vannak az anyák és mindenféle szerelési anyagok, ugyanis mi ezt a felfogatási módszert használjuk, ami hát ez a golyós sínes anya, vagy minek hívják. Pontosan ebbe a dobozba vannak még itt M8-as csavarok, ehhez ugye anyák, ez a sín ugye rögzítéséhez kell, itt láthatok egy darab sínt, mondjuk ez már pont itthon meg volt nekem, és ugye egyik oldalról megy bele a golyós anya, a másik oldalról pedig a csavarnak pont a feje, ehhez egyébként lehet kapni kalapács fejű csavart is, amit így csak így bele kell dugni és elfordítani, de most ez a beszerzése problémás volt, úgyhogy majd itt lent belehúzgálom a sínbe. Ezekkel a rozsdamentes, két ponton állítható tetőkampókkal fog ugye a tetőre csatlakozni, majd meg fogom ezt mutatni, ezt már használtam korábban is, az A2-es inox acélból készült, valamint a csavarok is, és hát ez elég időtálló cucc, többféleképpen tudjuk szerelni, az egyik fele hosszabb, másik rövidebb, ezt így fel tudjuk cserélni, hogyha szükséges, tehát ezzel fog a tetőre csatlakozni, és ugye a két széléhez kell belőle, tehát jelen esetben már láthatjátok is, hogy itt megkezdtem, ugye itt van egy, és a másik szélén, és utána minden második szarufához elég, tehát nem kell oda, hanem majd csak oda, oda, és akkor így ezt 5-ből meg tudjuk oldani. Erre a tetőre, ami hát nem éppen ideális string, mint látjátok, ilyenkor nem is nagyon süti a nap, majd csak nyáron fogja, meg van olyan szűrt fény, ugye ez a kis hullámlemez, remélem, hogy látszik, és ugye ehhez pedig ezeket a tartókat használjuk, ami egy ilyen 30 centis síndarab igazából, itt ilyen szivacsal van borítva, és ezt ugye keresztbe kell, tehát ahogy így vannak a bordák, majd meg fogom mutatni, így kell felszerelni, és akkor 4-4 csavarral ledurrantani, ezekkel a speciális csavarokkal, amik itt vannak hozzá, ezzel kell lefogatni, ezen van ilyen gumi tömítés is, hogy ne ázzon be, és elég a lemezbe csapatni egyébként, tehát nem kell a fát keresni. 3 centis csavarokra kell cserélnem itt a dolgot, azok 3,5-esek voltak, ami hozzá volt sajnos, és mivel más a felfogató rendszer, így máshogy esik a dolog, de semmi gond. Kaptam még itt a sethez ugye ezek ilyen DC kis megszakítók, és hát biztosítékok, pontosabban egy túlfeszültséglevezető, valamint ezek a alumínium sín toldói, amiből így 2-t kell majd beleállítanunk, és akkor úgy tudjuk összenyomni az alumínium síneket a tetőn. Hát kezdetben azt úgy volt, hogy 3 darabból lesz, de most csak 2-ből lesz, már kiadja a 440-essel pont, úgyhogy középen kell beletennünk egy toldást, illetve meg majd azt a stringet még ott megpótolnunk,
Már nem tudom, hogy az idei projektben meg lesz-e, ugyanis itt egy kicsit variálni is kell a kábelekkel mögötte, de hát oda elég kínlódás felrakni, meg az a 2 panel még nem ért ide, de annyi baj legyen, ha más nem, majd ez tavasszal, de ha minden igaz, sor fog erre is kerülni. Itt már bekábeleztem a következő stringnek, itt szépen ugye el van vezetve, mint ezt mutattam korábban, hogy egy öntöző rendszernek készült itt annó ez a cső, és akkor itt szépen be lett vezetve. Na, most pedig akkor nézzük meg, hogy kell ezeket a felfogató cuccokat felrakni. Na, itt láthatjátok fentről is már, hogy 4-et felraktam, így lesz a 4 sor, ugye 2 sin, a 2 sor panelnek, és akkor itt már beraktam a legelsőt, és pedig itt ugye adja, hogy a következő ide fog jönni. Szerelési anyagok vagy szerszámok kell egy Torx csavarbehajtó, ugye itt ezekhez a nagy csavarokhoz, ezekhez egész pontosan átszerkezeti csavar, illetve egy flex kell majd, egy aksis lehetőleg, hogy könnyebben mozogjunk vele, gyémán fejjel, hogy ki tudjuk vágni a cserepet, valamint itt lesznek a tartók. Ja, illetve kell még egy 15-ös kulcs, hogy ezeket a csavarokat itt meg tudjuk húzgálni. És akkor ugye láthatjuk, hogy valahova ide fog esni a dolog, ugye ezt a cserepet kéne kivennem. Hogy rajta vagyunk, egy kicsit nehezebb, de ez a tető már nem olyan 101-es, úgyhogy azért használok tetőlétrát, meg így biztonságosabb is. A cserép, ezeket én már megfordítottam, ugye itt ez az oldala hosszabb, ez, mint ez, de egyébként a távolság ugyanaz, de elrakhatjuk így is, úgy is, attól függ, hogy kéri a cserép. Láthatjátok, hogy itt ez a távolság pont jó, hogy mutassam, hogy tehát elég ez a játéka neki, nem kell, hogy jobban kiemelje, és úgy érdemes csinálni, hogy úgy pozícionálni, persze attól függ, milyen cseréppel dolgozunk, hogy itt a 2 között jöjjön ki, bár elképzelhető, hogy ki kell vágnunk flexel, de ha szerencsénk van, akkor itt a 2 bütyök között fog kijönni, legalábbis ennél a békés csabai cserépnél. Ezután beküldjük neki ezt a ázcsavart. Ha ezzel meg vagyunk, akkor ugye beállítjuk, hogy ne feszítse a cserepet, de azért ne is tartsa ki nagyon. Majd jöhet a 15-ös kulcs, és ezzel meghúzzuk. Egyébként nem tudom, ez a csavar olyan, hogy egyszer meghúzod, utána nem nagyon lehet ki nyitni. Ilyen recés. Na és ezután, hogyha szerencsénk van, akkor visszarakjuk a cserepet, és itt ki fog jönni. Ha nem, akkor majd ki kell vágnunk flexel. Na és látjátok, hogy visszatéve a cserepet, ugye a 2 bütyök között jön ki, és akkor ott remekül illeszkedik, így nem tartja ki, úgyhogy megúsztuk a flexelést is. Én is tanulok az előző másik projekt hibáiból, úgyhogy így úgy néz ki, hogy jó lesz. Na, és akkor ezt szépen ismételjük tek felfele. Persze azért ügyelve a távolságra végül is nagyjából adott, de látjátok, hogy ennyit tudunk így a sinnel játszani, hogyha kicsit eltérünk valamelyik irányban, illetve lefelé is tudunk vele játszani, hogyha a tetőben van esetleg görbület, akkor majd így ki tudjuk hozni ezzel a sinnel, hát lehet, hogy lesz benne. Alakul, csak közben elkezdett cseperegni az eső. Na, elkészült és felkerült az összes kampó, vagy hát tartóvas, és hát most már jöhetnek majd rá ott látható alumínium zárt szelvények. Hát lehet, hogy a tetőben így lesz egy kis hupli, főleg ott, de ugye ezekkel tudunk korrigálni egy 4-5 centit így felle, úgyhogy majd megpróbálom kihozni belőle. Igazából, ha így van benne egy pici, az még annyira nem is vészes, hanem inkább ugye így legyen sík. Persze azért törekedjünk a minél pontosabb dolgokra.
Mint láthatjátok, a sín profiljában kétféle horony van. Ide kell majd a golyós anya, ide pedig hát a kalapás csavarfejű, egy kalapásfejű csavart így be lehetne dugni és elfordítani, hogyha nagyon hosszúk a szakaszok. Hát ennél egy kicsit kényelmetlenebb, hogy így bele kell húzgálnunk, de végül is 3 csavart kell beletennem egy sínbe. Ezt a sínt 4,40 méter és 3,60-ba lehet kapni, de hogyha toldanunk kell, akkor ezzel az alumínium toldó szerelvénnyel tehetjük meg, és ebből 2 kell ide beillesztenünk, ugye ez itt be van ütve, megakad, és akkor így tudjuk rátolni a másik következő zárt szelvényt. Hát ugye nem megy teljesen össze, de jó lesz, ez elég rendesen tart. Akkor úgy alulról jöhet rá a csavar, sikerül rákapatnom így kesztyűbe. Egyelőre még nem húzom meg, hát látjátok, majd így tudunk ezt is érdemes lazára hagyni, hogy majd ugye kiadja maga a zárt szelvény is a görbületet a tetőben. Össze kell kötni a síneket is nagykönyv szerint, bár nem mintha nem lenne elég jó kontakt szerintem, de lényeg, hogy ott kis kábelekkel valamivel a folytonosságot biztosítani kell, de egyébként én is meg fogom csinálni, hogy a 3 sínt egy földkábellel, majd egy 6-ossal összehozom, de igaz csak egy ponton, de tehát itt is biztosítani kéne, de itt nekem jó lesz így az alumínium. Itt is ugye láthatjátok, hogy azért van eltérés, ahogy kiadta ott a gerendánál, meg a cserép közepén legjobban, itt viszonylag egész egy síkban van. Itt is egy picit megyünk arra elfele, de gyakorlatilag ennek, hogy így eltérnek egy picit, nincs jelentősége, nem is fog látszódni, meg hát igazából nincsen jelentősége, csak így esztétikum, amikor ilyenkor ránézünk, de hát ilyenkor ne nézegessük. Na hát és ennyi máról, már kezd hideg lenni, meg jó, meg is izzadtam, úgyhogy szerintem így egyedül nem rossz teljesítmény, és holnap már lesz segítségem, és akkor nekiállunk, azt a pár sínt még feldobjuk, beszintezzük, és remélem, hogy egy nap alatt végzünk azzal az oldallal, mármint hogy feldobjuk a paneleket is, és ami itt van ugye ez a string, hát ez már ahhoz képest csemege lesz, ez a lapos tető, majd meglátjátok, ennek is meg fogom mutatni a szerelését, ennek lényegesen gyorsabb és egyszerűbb, valamint hát a laposabb a tető is, tehát meg lehet rajta állni. Na jó reggelt mindenkinek, már tegnap csak nem bírtam magammal, és még felraktam oda 2 sínt. Itt van hű segítőm Dávid, aki még éppen öltözködik, és mindjárt akkor neki kezdünk itt a anyák behúzásának. Már itt beleraktam az anyákat, beleraktuk, hogy ne fent kelljen kínlódni vele. Benne vannak a csavarok, és akkor durjuk felfele. Na hát ilyen lett. Persze azért van a tetőben egy pici, de próbáltuk kikorrigálni. Egy ember nézte lentről, a másik fentről, úgyhogy most már jöhetnek fel a panelek. Ugye természetesen ezen kétféleképpen lehet állítani, mint látjátok, ugye, tehát így is, meg ugye ezen fel le. Elég sok az állítási lehetőség. Na, felkerült az első panel. Mondhatnátok, hogy elég közel lesz a falhoz, de direkt így akarom rakni, hogy hát fedésbe legyen. Ha nagyon ver az eső, akkor ott beszokott verni. Majd még esetleg oda tudok lemet csinálni, hogyha olyan. Szóval így szépen majd pakolgatjuk felfele. És a stringek úgy lesznek, hogy így U alakba, tehát 4-4 darab. Mivel itt van az inverter, így középen fog majd összefutni a kábel. Itt már csináltam egy ilyen, hát igaz, hogy nem zöld-sárga az egész, de ugye egy potenciálra lesz hozzá a 4 sín. Tehát a földelés miatt ott összekötjük, ezt mindjárt ráfurkálom, és akkor utána dobáltjuk fel a paneleket. És itt Dávid kollégám ellenőrzi a feszültséget, azért előtte mielőtt felrakjuk, hogy bár nincsen baj a panelekkel, de azért rámérünk előtte egyet. És itt látható ez a kábel, amit ugye be kell raknunk, mert nem ér össze a 2 panel, tehát ide a jobb meg a bal szélénél ugye a pozitív-negatívat, hogy meg legyen a 2 stringing, de így a legkábel takarékosabb, hogy a középen hozom össze.
Na, már több mint a fele fenn van. Ugye az az egyik string, és akkor ugye itt jött ki a pozitív oldala, negatív, pozitív, negatív, pozitív. Oda kell egy ilyen összekötő kábel, ugye lefelé, mert nem ér össze, és akkor így vissza. És itt láthatjátok, hogy ez az eredeti negatívja, és akkor itt megy be egy hosszabbító kábellel, majd ott felfele, és ott megyünk be középen. És akkor ez meg a másik stringnek lesz itt már kivezettem, és akkor ennek is már itt van bent, és akkor ez meg így a másik oldalon fog visszafordulni a negatívja. Ez pedig ugye itt a földelés a sineken, hát van, aki még ezt is összeköti pluszba egyel, nekem csak a 4 sin most így egy potenciálra van hozva, és majd természetesen ez is lesz földelve, úgyhogy na, csapassuk, hajladjunk tovább, mert eléggé borús lett az idő és hideg. Oké, megvan. Az MC4-est összedugjuk. Oké. Mehet le. És akkor így meghúzzuk. Dávid egyébként a vízminél dolgozik, de nagyon szeret napelemet szerelni. Szakmáját tekintve pedig kőműves. Na, így nézünk ki. Jó fest. Hát nem sok helyünk maradt. Egyébként 9 táblával számoltam, de utána rájöttem, hogy nem fog kiadni. A csatorna alapján mentem, de nem fog kiadni csak 8-at, úgyhogy így lett 2x8, azaz 16. Na, már nincs más dolgunk, mint felmenni a padlásra, rámérni azért egy elnőző mérést, olyan 270-300 volt körül kell lenni a feszültségnek, mondjuk most nem nagyon süt a nap, azt mindjárt megcsekkoljuk, és akkor ezzel a stringgel kész is vagyunk, csak le kell majd vezetékelnünk az inverterhez. Na, mivel viszonylag jó időben végeztünk ezzel a stringgel, így úgy döntöttünk az ebéd után, hogy nekiugrunk ennek is, bár már olyan 2:30 felé jár, de jutunk, amire jutunk. When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. Hát közben ránk esteledett, de ezzel a stringgel is hát nem végeztünk, nem tudom, látszik-e. 6 panelt sikerült felraknunk, de az utolsó pár darab az már csemege lesz, egy délután vagy 1-2 óra alatt simán feldobjuk, úgyhogy máról ennyi, de jól el is fáradtam a térdem, úgyhogy máról ennyi. Na, következzék a folytatás, ugye eddig jutottunk tegnap, 6 panel erre a tetőre, most elkezdem a többit, még felrakni ezeket a sineket, aztán majd ha jön a segítség, akkor feldobáljuk csak a táblákat. Most viszont előtte némileg meg kell gajaznom a fát, mert már eléggé rálóg a tetőre, mondjuk ezt már amúgy is terveztem, úgyhogy essünk neki. Most pedig nézzük ennek a tetőtartónak a szerelését. Ugye ez következőképpen zajlik, végtelenül egyszerű, ugye csak a találkozási pontokhoz kell raknunk. Mivel nekünk 1 méter a panelünk, 1 méter a szélessége, így láthatjuk, hogy kb. A közepétől, amire egy picit rászámolunk, a köztes tartók eltartják még egy pár centit, így körülbelül ide jön ki a közepe, de egyébként a lemez adja is az illeszkedési szempontból. Sajnos ennél a hullámú lemeznél érdemes, vagy hát úgy kell szerelni, hogy a púpra kell tenni, tehát ott kell csavaroznunk, mert ott nem fog beázni. Egyébként a csavarok feje is ilyen gumírozott, majd meglátjátok, így szépen elmálik. 3-3 helyen van egyébként kifúrva. Nekem itt nem adja ki a második lyuk, úgyhogy itt egy picit előfúrok neki, és úgy rakok be egy csavart. Szóval ezt így szépen kimérjük, hogy 1 méterre legyen. Nagyjából odaállítjuk, tehát ha 1-2 centi van benne, nem probléma. És itt pedig a lemez szélétől megnézem, hogy 35-re van mind a 2 oldala. Ugye ennyivel indulunk meg, és akkor majd az összes többit ehhez fogjuk hozzámérni. Ennek a csavarnak nem kell előfúrni, meg semmi. Csak a lemezbe fog, nem is kell a fában sem. Fogjon, és látjátok, is szépen
málik egy kicsit ez a gumitömítés, és itt ugye, hogy a púbba legyen, nem fúrom át a lemez, csak így meg kapatom egy kicsit, ugye nem akarom megsérteni az alumíniumot, vagyis hát bocsánat, alatta ezt a horganizott festett lemezt. És akkor itt is még 2-t adunk neki. Aki szeretné, a szélén csinálhatja többel, attól függ, hogy adja ki a lemez, de én nem akarom ide fúrni. És akkor utána már csak egyszerűen belehúzzuk a szükséges előkészített leszorítót vagy tartó elemet, és így szépen egymástól kimérjük a megfelelő távolságokat, aztán jöhetnek fel a panelek. Na hát kész vannak a tartók, a cseréptetőre szereléshez képest ez jóval egyszerűbb. Tehát így simán önmagam is fel tudtam rakni, csak a paneleknek a felhelyezéséhez kell majd segítség. Már szépen előkészítettem a tartókat, és mint láthatjátok, ugye 2 darab kábel jön itt, tehát a 2 darab negatívot, és az egyiknek a pluszát, másiknak a mínuszát fogjuk itt elhozni. Ugye ott lesz a csatlakozási pont azon a sarkon, már ott kiálltam a kábellel, amit korábban mutattam, és itt pedig ugye 2 darab, tehát nem úgy lesz, hogy 4-4, mint a másik tetőn, hanem a felső sor lesz egy string, illetve az alsó sor, ugyanis itt ez a tető, tehát arra van dél, nem éppen a legideálisabb a tájolás, és ugye azt a részét lesz, amikor kevésbé süti, sőt télen, vagy ahogy megyünk bele a télbe, egyre kevésbé, úgyhogy így jobb lesz az elosztása a dolgoknak, és ott pedig párhuzamosítva lesz egy Y adapterrel. Kész vagyunk az egésszel, már csak némi kábel összedugás kell. Itt most még nyíltan hagytam a végét, ugyanis nincs kedvem ott feszültség alatt nyúkálni majd bele, de jól néz ki szerintem. Magát a lefogatási rendszert elfelejtettem megmutatni az előző tetőn. Igazából a szisztéma teljesen ugyanaz, van egy sín, csak ugye itt kisebb darabokból áll, van ez a golyós sínanya és a megfelelő hosszúságú imbusz rozsdamentes csavar. Ugye van ez a szélső leszorító, illetve mindjárt megmutatom a köztes, de igazából ugyanaz, csak annak 2 füle van, és ugye a 2 panel közé megy, ez itt szabadon tud csúszkálni. Ez a golyós sínany egyébként úgy van kitalálva, hogy nem kell előre belehúzgálnunk, hanem van egy ilyen kis rugója, és akkor így bele tudod fordítani a sínbe. Ezután még kell neki így egy kis igazgatás, és azután már is mehet bele a csavar. És miután nagyjából belehúztuk, tehát már tudjuk így csúsztatni rajta, és egyszerűen meghúzzuk, azután pedig ügyelve arra, hogy jól bent legyen tövig, úgy érzéssel meghúzzuk, és kész is vagyunk. A köztes leszorítóval gyakorlatilag ugyanez a helyzet, csak ennek, mint említettem, 2 füle van. Na, sziasztok, kisütött a nap, és sikerült szereznem egy ilyen autómosó kefét, vagy hát pontosabban ilyen kamion mosó valami, rá lehet dugni a slagot, bár már megmosta egy kicsit az eső a napelemeket, de azért egy picit még átsikálom őket. Na, lemostam, bár nagy látszatja nincs, de voltak rajta nem is a por, a fentieket sem szoktam mosogatni, de nem is igazából a por, hanem volt ilyen kis zsír, meg mit tudom, hogy itt ilyen madárkaki, ilyesmi, amit az eső nem mos le. Na, most jöhet egy kontrollmérés, itt a 2 stringgel, hogy jól dolgoztunk-e. 270 volt környékén, helyes polaritás vagyunk, és nézzük a másik stringet. 270 volt az egyik, és 268 a másik. Hát 2 volt van köztük. És kétszer. És akkor ugye most jönne az a rész, hogy összedugdossuk a megfelelő kábeleket, azaz így ezt ezzel, és akkor itt lesz egy közös kimenetünk, így lepázonsítva a 2 stringet, illetve a másik dugót meg ezt ezzel. Na, ezt még most én nem dugom össze, mert nem akarok, még a másik vége ennek nincs bekötve, és nem akarok úgy piszkálni benne, hogy itt már dolgozik a napelem, és nincs kedvem csak éjszaka szerelni, úgyhogy majd ezt a legvégén, ha belül is kész lesz a szerelés, akkor fogom össze csattintani. Na most ezeket addig itt így lógva hagyom, így lefele, hogyha esik is, meg ilyesmi, akkor ne folyjon bele a csatikba. Kezd hűvös lenni, úgyhogy máról ismét ennyi.
Sziasztok! Bár már egy kicsit sötét lesz, és megint le van puculva a napelem. Hát láthattátok, hogy kell felszerelni a paneleket. Igazából, ha egy kis rutint szerez az ember, meg nem fél a magasban, akkor ezt maga is meg tudja oldani, olyan nagy szaktudást nem igényel, de nyilván nagyobb tetőkön azért lehet probléma, meg maga a panelek feljutatása igazából a nagyobb kihívás és pozícióba helyezése, főleg egy meredek nyeregtetőn, de magát a szerelési módszert láthattátok, és így a végszóba, vagy a videó végén láthattátok, hogy ugyan felraktuk a paneleket, de azután mégis eltűntek. Na, erről majd a következő videóban láthatok, hogy miért is volt ez, úgyhogy tartsatok velem legközelebb is, köszönöm, hogy itt voltatok, sziasztok!